Kecskemétről. Budapestről. Amúgy mindenki egy kicsit Kecskemét. Igen. És mennyire tetszett nektek a játék? Nagyon-nagyon. Volt-e valamilyen meglepő felismerésetek, vagy tanulságotok a játék során? Igen, elég sok válaszra tudtuk, kérdésre tudtuk a választ, úgyhogy ez Ez meglepő. Nekem nem ez. Nekem pont az ellenkezője, hogy ilyenkor, amikor ilyen információk, ilyen történelmi információk vannak, akkor szembesülök azzal, hogy mennyire nem tudom dolgokat. Tehát, hogy mennyire hiányos Lexikális történelmi fronton. De ez például jó volt arra, hogy most kettes voltam mindenképpen igen, okosabb. nagyon rávoltam. Ahhoz képest jól teljesítettem. Hát ahhoz képest igen. Hát nagyon csomó ilyen is jól megválaszol. Még most. Ha újra játszhatnátok, mit csinálnátok máshogy? Hát előbb eldugnám az Anna fényképet. Mit csinálnánk? Kicsit gyorsabban történelmi. Igen, Jobban kell ezt vágni. Minden nagyon jól csináltunk igazából. És szerintetek sokat kellett használni segítséget a játékhoz? Dehogy is, hát az átlagnál jobban teljesítettünk. Azonnal. Nem, amúgy ahhoz képest nem kellett sokat szerintem. Én ezzel nem értek egyet. Jó, hát Szerintem ChatGPT végig. Hát a legelején. Tényleg. Hát csak az, hogy mi az, hogy De jó a bor. Igen. az alaphangulat. Jó volt amúgy így tényleg társítva a bor, meg a feladat. Én még annyit hadd kérdezzek, hogy kinek ajánlanátok a játékot, hogyha valakinek ajánlanátok? Bárki, aki egy kicsit szeretné Tihany régmúltját jobban megismerni. Baráti társaságokra. Ez jó. Lánybúcsúknak, Aki szereti a törököket. Nem, hát nyilván ez amúgy egy tök jó baráti program. Csapati. Mondjuk mi nem vagyunk barátok. Még lehettek, igaz? Majd ez összehoz egy kicsit minket. El is reménykedünk benne. Látjuk. Köszönjük szépen! Egy, kettő, három, négy, öt, hat, és már indul is a kaland. Várnak rád titkok, rejtélyek, szabadban lehető.